Sziasztok! A mai részben a fékutak programozását fogom megmutatni nektek, illetve részletesebben belemegyünk, hogy hány szakaszt érdemes kialakítani egy vágányon. Fontos tudnotok, hogy annó ez a terepasztal analóg üzemre épült, így nem volt könnyű átalakítani full digitális üzemre, de végül sikerült. Rajzoltam egy kis tesztpályát, amin tesztelni fogjuk a mozdony lassulását. Csak akkor van szükség erre, ha szeretnénk automata üzemmódban számítógépről indítani a vonatokat, vagy menetrend szerint közlekedtetni őket. Na kezdjük is, duplán kattintunk a blokkra, így előjönnek annak beállításai. A sárga körrel tudunk érzékelőt hozzáadni. Az én asztalomon 2 érzékelő van egy vágányon, így 2 kattintok rá. Megadjuk a címét és a kimenetet, a korábban már mutatott módszerrel. A sárga nyíllal megadjuk a lassulás paramétereit. A felső érték azt jelenti, mennyit fog menni a mozdony a belépés követően teljes sebességgel. A második érték a lassulás hosszát jelenti, tehát milyen távon fog maximális sebességről lelassulni a vonat. Ennek végén már épp csak lépésben fog haladni. Végül fel kell vennünk a stop vörös nyilat, és oda meg kell adnunk a belépés követően még hány centimétert menjen a mozdony a megállásig. Ez az ÖBB Taurus lesz a tesztmozdonyunk. Beállítok neki egy fékutat, majd automata üzemmel az AutoTrim gombbal elküldjük, hogy tegyen egy kört. Figyeljük, hogyan lassul a belépést követően, és a paramétereket módosítsuk, ha túl hirtelen fékez, vagy túl megy a kijárati jelzőn, illetve túl korán áll meg. Ezt addig kell ismételni, amíg nem áll meg tökéletesen ott, ahol szeretnénk. Mivel nekem minden vágány csak 2 szakaszra van osztva, ezért rengeteget kellett programoznom, hogy minden vonat minden irányba tökéletesen fékezzen és álljon meg. Megjegyzem, ez 10 mozdonynál, 16 érzékelőnél minimum 160 próbamenet, de a valóságban ez a 320-at is meghaladja, mivel elsőre szinte képtelenség eltalálni. Nézzük ezt a tolatómozdonyt, hogyan lassul a már megadott beállítással. Mint látható, túl korán megáll, így más értékekre van szükség. A blokk beállításainál meg lehet adni, melyik mozdonyokra vonatkozzon az adott fékút. Így a sárga és vörös nyilak ismételt lenyomásával létrehozhatunk új fékutakat. Duplán kattintunk az új nyilakra, és beállítjuk, hogy ez a tolató mozdony fékútja lesz. Ilyenkor a korábban felvett nyilakra is be kell állítani, azok melyik mozdonyra vonatkozzanak. Itt jön a kérdés, hogy mennyire vagyunk türelmesek, és mennyire engedhetjük meg magunknak anyagilag, hogy egy vágányon 3 vagy 2 foglaltságérzékelő legyen. Ha szeretnénk egyszerűbben megoldani, akkor vágányonként 3 szakaszt érdemes kialakítani, ezzel elkerülhető a napokig, hetekig tartó programozás. Mutatom is, hogyan működik ez a valóságban. Ideiglenesen ide helyezem a kijárati jelzőt, és megnézzük, hogyan kell programozni, ha 3 szakaszt hoztunk létre. Ebben az esetben csak egyszer kell megadni a fékutat a sárga nyílnál, és a stop szakaszba vagy semmit, vagy egy nagyon kicsi értéket kell írnunk, hogy a vonat ott már azonnal megálljon.
Köszönet a megtekintésért, ha valami nem világos, kérdezzetek bátran kommentben, igyekszek mindenre válaszolni. Ha lemaradtatok valamiről, a digitális terepasztal lejátszási listában megtaláljátok az előzmény videókat. Ha tetszett és érdekel a folytatás, iratkozzatok fel. Sziasztok!